Nem könnyű feladat, de meg kell értenünk, hogy a ragadozók a betegségek és tapasztalatlanság okozta elhullás a természeti folyamatok szerves része, hiszen éppen ezért költ a legtöbb kis és közepes termetű énekesmadár évente kétszer vagy akár háromszor is. Mivel ezek a fajok több évig vagy évtizedig is élhetnek, a stabil állomány fennmaradásához nincs szükség minden fióka túlélésére. Sőt, ez kimondottan kedvezőtlen lenne, mivel olyan állományrobbanást eredményezne, melynek következtében rövid időn belül elfogyna a táplálék, betegségek terjednének el, és az állomány magától összeomlana. Beszédes lehet a tény, hogy ha a településeken gyakori madarak egyetlen fiókáját sem mentenénk meg, az állományok azt sem éreznék meg, még a városokban sem. A települési fiókamentés alapvetően az emberek saját lelkiismeretének megnyugtatásáról, tenni akarás igényének kielégítéséről szól, illetve arról, hogy nem tudjuk elfogadni, hogy a fiókák 70-80%-a mindenképpen elpusztul. Ez pedig a természet alapvető működési rendje, törvénye. Az embereket cselekvésre késztető, magányosnak tűnő fióka állapot legtöbbször nem a véletlen következménye, hanem a madarak túlélését segítő, finoman hangolt viselkedési mechanizmus. Az ágak között szabadon költő madarak fészek aljaira ugyanis nagy kockázatot jelentenek a ragadozók, ezért ezek a fajok a teljes önállósodás elérése előtt elhagyják a fészket, és attól mindinkább eltávolodva, a szülők segítségével magányosan próbálnak túlélni. Mindez persze nem azt jelenti, hogy ne segítsünk a madarakon, de ezt csak ott, akkor és úgy tegyük, ha erre valóban szükség van, ha vállalni tudjuk az ezzel járó terheket, miközben végig ügyelünk arra, hogy a jó szándékunk ne okozzon nagyobb kárt a madaraknak.